Ayo, Captain Jack! Ayo, Captain Jack! Bring me back to the railroad track! Bring me back to the railroad track! Run into the railroad track, run along with Captain Jack. Run into the peace camp back, run along with Captain Jack. Sziasztok! Ebben a videóban azt szeretném bemutatni nektek, hogyan kell a VOD-ba módokat berakni. Első lépésben szépen felmentek a VOD Hungary-nak az oldalára, itt megtaláltok minden módot, akár XVM-et kerestek, akár hangmódot, mindent megtaláltok. Aztán, hogyha letöltöttetek egyet, én például ezt a Jimbo XVM-et töltöttem le, akkor szépen belementek, szépen elsőnek kicsomagoljátok, nekem már itt van. Ebbe például egy audiomapa is tartozik, de ez most meg fog érdekelni. Persze, hogyha audiomapa is tartozik hozzá, az már megint más. Jó, amint megvan, szépen bejöztök a VOD-nak a mappájába, itt a Rush mód, és ha lehet, akkor ne az egészet cseréljétek ki, hanem szépen egyesével áthúzva. Szépen megfogjátok, bementek ide a Rush módba, találni fogtok itt egy 0.9.13-as mappát, azt szépen kitörölitek, és itt vannak ezek a mappák, ezeket pedig behúzzátok. Végül is ennyi, kivéve, hogyha kétféle módot akartok berakni, ha lehet, akkor két eltérő módot, ne pedig két ugyanolyan fajta módot. Igen, van ez a latest XVM nekem. Például, hogy egy hangmódot, vagy valami mást, egy célzó módot szeretnétek berakni, és ott is találtok egy res.hu mappát, akkor ne húzzátok át teljesen, hanem szépen bementek a 0.9.13-as mappából, ott lesz egy GUI, egy flash, és itt ugyanúgy áthúzgáljátok. És szépen áthúzgáljátok így egyessével. Így lehet több módot berakni egyszerre a VOD-ba. Köszönöm a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!